Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Csodálatos hétvégét kívánunk mindenkinek. Kossuth kiflire fel, aki ismeri, azt tudja, milyen finom, készíts el. Megmutatom a Szoki féle elkészítést. Nagyon sok fajtája létezik egyébként. Készíthető akár sütőporral, szódabikarbonával, szalarkáléval, de még élesztős változata is létezik. Én ebbe a pillanatban, ebbe a receptbe a sütőporosat fogom nektek megmutatni, sőt azt mondom nektek, főként ezt szoktam használni, pontosabban ilyen módon szoktam elkészíteni. Amit ebbe a videóban láthatok, mennyiségileg dupla mennyiséget készítek, és itt kihelyeztem két sütőformát, két ilyen kapcsos formát. Ez a szimpla adaghoz elég, ez a nagy forma a duplához, és természetesen itt a duplának fogom leírni a mennyiségét, de viszont az alapanyagok nagyon jók olyan szempontból, hogy pont minden felezhető. Tehát ahogy gondoljátok, nagy adag, több napra el lehet tenni, vaj puha marad. Itt igazság szerint mi mutatom is nektek a magas vajtartalom miatt is vajpuha a sütemény 3-4 nap múlva is. Na, alapanyagok szinten láthattok lisztet, porcukrot, citromot, citromnak a héját is föl fogom használni, és egy nagyon pici levét is bele fogok engedni a tésztába. Láthattok sütőport, amit mindenféleképpen szitáljatok át, egy kevés vaníliás cukrot, diót, tojást, és végső sorban a nagy kapcsos formába épp egy mogyorónyi vajat és egy nagyon pici szitált zsemlemorzsát, ezzel fogom megkenni, morzsával meghinteni, viszont nézésre láthattátok már sok videóba, mehet bele a tészta, süthetjük, és a legvégén szaggathatjuk félhold alakokra, azaz kifli formára. Azonnal kezdünk! Indulhatnak a folyamatok, és menet közben mutatom nektek, itt a tojásokat szétválasztottam. Az egyik üstbe a fehérje, egy kis tálba a sárgája, másik üstbe a töménytelen mennyiségű vaj, amitől vajpuha a sütemény, és természetesen szoktátok volt kérdezni, margarinnal is el lehet készíteni. Na, a legelső folyamatként hozzáteszem a cukrot, a porcukrot a vajhoz, hozzáteszem a vaníliás cukrot, beteszem a gépbe, elindítom, lényegében az a cél, hogy jó habosra kikeverjük. Míg megy a gép, addig hozzáteszem a liszthez ezt a kevés sütőport, ami át van szitálva, és pár mozdulattal át fogom forgatni, indítom a gépet, és miközben ezt a két folyamatot elindítottam, azonnal elkezdem megvágni a diót. Na, hadd szóljon! Először óvatosan ne túlja ki a porcukrot, tökéletes, és így magára is hagyhatjuk. Összedolgozom a sütőport a liszttel, pár mozdulattal, és lényegében elkezdem megvágni a diót. Teljesen patent, jöhet a dió. Itt az a lényeg, hogy hát ha tehetitek, enyhén gorombára hagyjátok, sokkal-sokkal jobban fog kinézni. Akár egy késsel, akár egy bárdal, teljesen mindegy, tökéletesen át lehet menni rajta. Ezt többször természetesen meg fogom tenni. Összehúzom, és gyönyörű szépen összevágom. Ebben a pillanatban meg is vagyok a dióval, összevágtam gorombára, látjátok. Na most, míg a diót vágtam, és Szilvike mutatja nektek, gyönyörű szépen kihabosítottuk a vajat a porcukorral, nincs más hátra, vissza fogom engedni a gépet, és a tojások sárgáját egyenként, vagy éppen ha kettő esik bele, semmi gond nincsen, gyönyörű szépen tovább fogom keverni. A diót visszateszem ebbe az üvegtálba, és folyt köb. Itt az a lényeg, a tojások sárgája egyesével, kettesével potyogjanak bele, és gyönyörű szépen egy ilyen fantasztikus krémet keverjetek ki. Hadd szóljon! Jöhet az első, eltelik mondjuk egy 20 másodperc, 15-20 másodperc, jöhet a második. Hadd szóljon! Folyamatába hozzá fogom adagolni. És természetesen utána jöhet a liszt hozzá. Nagyon szép a krém, nézzetek bele.
vagy pontosabban a Szilvike bele tud tekinteni, érdemes belenézni. Nagyon-nagyon szeretem ezt a tésztát, igazán finom. Ismét tovább léphetünk, nem árt még egyszer átkeverni a lisztet a sütőporral, mielőtt hozzákerülne a krémhez. És mutatom is nektek, ismételten csak azért állítottam le a gépet, hogy normálisabban halljatok, és lássátok ezt a színt, fantasztikusan néz ki, citromsárga az egész, olyan, mint egy süteménynek a citromos kréme. Na, most éppen nem ez készül. Visszaengedem a szerszámot, és lényegében az fog történni, hogy egyetlen egy evőkanalanként, miközben alacsony fordulatszámmal megy a gép, hozzápumpálom a lisztet. Na most attól nem kell megijedni, hogy egy picit be fogunk sűrűsödni, természetes, majd a tojásfehérje azért lesz, azért verjük föl, hogy visszalazítjuk ezt a krémet. Hadd szóljon! Mindig egy-egy evőkanállal hozzápumpáltok, gyönyörű szépen elkeveri, jöhet a következő kanál. És így kell eljárni végig, míg el nem fogy a sütőporos liszt. Meg vagyunk ezzel a csodálatos krémmel. Itt jön egy szerszámváltás és egy üstváltás. Föl fogom verni a habot. A szerszámot egy nagyon-nagyon picit lekocogtatom. Nem pazarlunk semmit. Már itt is vagyok. Jöhet egy kóstolás. Nagyon-nagyon finom már magába. Beleteszem a fehérjét. 3 csipet sót tettem hozzá. Jöhet a szerszám. Itt az a lényeg, a fehérjét kemény habbá fogom verni, és természetesen utána hozzá fogjuk pumpálni ez a nagyon kellemes krémhez. És menet közben természetesen ezt el is indítom, jöjjön egy kis citromnak a héja bele. Az egészet bele fogom reszelni. Meg vagyok a reszeléssel. Itt is megmentjük a kis héjakat, nagyon-nagyon szeretjük. Hozok egy pici kést magammal, meg egy kis szűrőt, elvágom a citromot, nem kell sokat beletenni, mutatom a mennyiséget, kb. Egy olyan 20-25 csepp, ennyi, nem kell több bele. Megfogom a spatulát, össze fogom keverni, és természetesen hamarosan jön hozzá a hab is. Hamarosan elkészül a hab, de természetesen van annyi idő, kikenjük a formát, megmorzsázzuk. Annyi a lényeg, be se kéne mutatom, ebben a nagyon pici vajjal az egészet át fogom kenni, úgy a talpát, mint az oldalait. Alaposan kikenem, és lényegében, amikor ezt a vajat teljesen elhasználtam, tehát szétkentem, jöhet bele a morzsa. Így tudjátok, semmiféleképpen nem fog oda tapadni. Se az aljához, se az oldalához. Teljesen patent. Teszünk egy nagyon pici morzsát először, és megnézzük, mennyire van még szükség. Mutatom errefele is. Végig gördítem. Ide jöhet még egy pici, ennyi, kezig csókolom, készen is vagyunk. Nézzetek bele a habba, kb. Fél perc, az is elkészül. Hú, de jó ez a kis csend. Na, tovább is léphetünk. Meg vagyok a habba. Szerszámot a mosihoz helyezzük. És lényegében annyi az eljárás, látjátok a krémet és a habot, egy nagyon picit át fogok emelni, nem kell sok,
egy ilyen 2 lapátnyit, és ebben a picivel elkezdem először ellazítani. Itt nem kell odafigyelni, nyugodtan, bátran, erős mozdulatokkal szét lehet küldeni a krémet, vagy pontosabban ezt az alapot. Amikor ezzel meg vagyok, hozzápumpálom a többit, és óvatosan átforgatom az egészet. Hű, de jól néz ki, ezt nézzétek meg. Úgy színeibe, ízeibe, ilyenkor természetesen már meg lehet kóstolni. Na, hadd szóljon, jöjjön a többi rész. Megfogom, és az egészet óvatosan át fogom forgatni. Gyönyörű szépen ellazítjuk. Megszületett ez a csodálatos tészta. Nézzétek meg, nagyon-nagyon jó az állaga. Egy picit elveszem a tepsit előletek, kapcsos formát. Elkezdem beletúrni az anyagot. Alaposan kitakarítjuk itt is a tálat. Odafigyelünk az anyagra. És lényegében egy habkártyával gyönyörű szépen el fogom majd húzni benne. A takarítás az fontos. Jöjjön ki az utolsó pici alapanyag is. Na, még itt is lehúzom. Tökéletes. Hozom a habkártyát. Nagyon-nagyon jó íze van. Hozom a habkártyát, és gyönyörű szépen egyenlően el fogom húzni a tésztát. Lehetőleg ti is tegyetek így, ez nagyon fontos. El lehet mókolni vele, mint látjátok, nagyjából egyenlő részbe terüljön a tészta el. Amikor ezzel meg vagyok, jöhet a koronázás, azaz jöhet a dió. Eszméletlen jól néz ki. Sütőt már bekapcsoltam 180 fokra, alsó-felső sütéssel fogunk sütni, és gyönyörű szépen az egészet megsütjük aranybarnára. Na, nagyjából jó vagyok, de azért én is beszoktam nézni több helyzetbe, hogy olyan nagyon nagy eltolások ne legyenek. Itt a szélén még igazítok egy picit. Egyébként, amikor rajta van a dió, azt is megmutatom mindjárt nektek, kézi munkával egy nagyon-nagyon picit még lehet alakítani. Ez mondjuk nagyon jó a receptbe. Na, visszatúltuk ezt is. Még ezt gyorsan elhúzom. Ennyi. Jöhet a dió. Meg fogom szórni. Lehetőleg itt is egyenlő részbe. Jusson mindenhova. És majd a 44-es mancsommal egy nagyon-nagyon picit át fogok menni rajta. Azt is azonnal mutatom nektek. Tegyetek mindenhova. Eszméletlen jó. Tökéletes. Ezt még széthintem. Na, és amit mondtam nektek, nézzétek meg, a kezetekkel, tenyeretekkel egy nagyon-nagyon picit szét lehet húzni, és itt egy picit még ebbe a helyzetbe meg lehet paskolni, olyan szinten, hogy tudjátok ellenőrizni, hogy nagyjából a tészta mindenhol ugyanolyan magas legyen. És nem ragadt a tenyeremhez. Nem kell belenyomni természetesen. Nagyon óvatosan, nőies mozdulatokkal végig lehet menni. Ennyi volt. Azonnal teszem a sütőbe. Felfűtött a sütő, 180 Celsius fok, alsó-felső sütési módozat, berakjuk, és gyönyörű szépen megsütjük. Hamarosan mutatom nektek. El is készült a Kossuth kifli, azonnal mutatom nektek. Kipattintjuk a sütőből. Fantasztikusan megsült, fergeteges sült diós illatok vannak, majd ti is megtapasztaljátok. Na, mi itt a lényeg?
amikor már idejöttök, és egy nagyon-nagyon picit így megtapizzátok a tetejét, lehet érezni, hogy ruganyos, akkor teljes mértékben elkészült. Na de szoktam volt ezt is mutatni és mondani nektek, hogy a teljes bizonyosságot szeretnétek, akkor egyszer megfogjátok, megszúrjátok, viszont lágytojás, totálisan megsült a tészta, nincs rajta nyers felület. Természetesen hagyjuk kihűlni, és utána jöhet a szaggatás. Még forró a sütemény, és ezzel kapcsolatban csak annyit szeretnék megmutatni, mint sok videóban megtettem, igazából a vajazásnak, a morzsázásnak a jelentőségét, hogy miért is fontos ez, vagy épp ha valaki nem szeretné ezt megtenni, akkor nyugodtan bátran egy formába, egy tepsibe, egy vagy két sütőpapírt beleillesztve is meg tudja sütni a süteményt. Szilvikét, ha megkérem, gyere húsom ide, amikor már kezd hűlni a sütemény, de természetesen még forró, és itt igazából a falainál lehet látni, hogy gyönyörű szépen válik el, ahogy hűl ki. Na most ebben a helyzetben azt is látjátok, esetleg ezt hol nem teszi meg, akkor egyszerűen hozni kell egy ilyen vagy hasonló szerszámot, és nyilvánvaló, ahol nem vált el, éppen egy nagyon-nagyon picit meg kell mozgatni viszontnézésre, és gyönyörű szépen el fog válni. Na, a kapocsnak a levétele meg nem hirtelen felindulásból és erőszakból is düböl történjen, hanem megfogjátok, és nagyon óvatosan nyitjátok, és így is látjátok esetlegesen, hol tapad a sütemény. Na most, látjátok, itt nem, viszont itt egy nagyon-nagyon picit, megmozgatom, és ennyi volt a történet, nézzétek meg, gyönyörű szépen le tudom emelni róla, hagyjuk kihűlni, és mint elmondtam nektek, utána szabdalunk. Nagyon-nagyon szép lett. Kösz a türelmet! Kellemesen meghűlt a sütemény, éppen, hogy nagyon-nagyon picit langyos, tehát lehet vele dolgozni. Azaz jöhet a szurka, piszka, jöhet a kiszúrás, jöhetnek a félholdak, a kiflik. Lényegében két módon lehet ezt megtenni, vagy akár itt a lemezen. Na most a lemezen azért nem ajánlatos, mert ugye a szaggatóval azért pici mozdulatokkal majd tolni kell a tésztát lefele, utána egy kicsit magunk fele, és hát ez az anyag, ez a bevonat sérülékeny. Annyit szoktam tenni, épp egy nagyon-nagyon picit alá szoktam nyúlni, meg szoktam lazítani, ezen az oldalt is megteszem, de természetesen mivel vajaztunk és morzsáztunk, ez teljes mértékben, ha minden igaz, le fog csúszni. Na, óvatoskodok egy kicsit, félrehúzom, kezit csókolom, már meg is vagyunk vele. De azért visszahozom, hogy lássátok, ennyi a jelentősége, sehol nem tapadt oda. Jövök visszafele, jöhet a szurkálás, és nagyon fontos, hogy nem szakítottuk el a tésztát. Tökéletes. Annyit szoktam tenni, és egy picit így idefordítom a deszkát, hogy az első szeletke az legyen ilyen kör alakú, hiszen innen indulva meg fogjuk kapni az igazi Kossuth kifliket ilyen formába, lehet így sréhen menni, lehet egyenesen menni, ez teljes mértékben rátok van bízva. Lényegében így kell szurkálni, és minden helyzetben így oldalazva megyek tovább, és így megszületnek a kiflik. Így fogok eljárni végig. Nézzétek meg, gyönyörű szép, magasak, és fantasztikus. Tehát maga a színe a tésztának is fantasztikus. Ezt szerettem volna mondani. Nagyon-nagyon szépek lettek. Így haladok tovább, és kiszúrom az összeset. Éppen egy pici vaníliás porcukorral meg fogom majd szórni. Szépségesek. Hamarosan mutatom kitálalva. Lehet vékonyabbat, vastagabbat szúrni, kinek melyik a szimpatikus. Csuda szép lett. Szoki szokás szerint, ahogy megszokhattátok, megmutatjuk itt a végeredményt, kitálalt formájába, Kossuth kifli kiszúrva, nagyon-nagyon szép kis alakzatok születtek, szúrtam vastagabbat, szúrtam vékonyabbat, hogy el tudjátok dönteni nektek melyik a szimpatikus. Lényegében ebben a nagy tepsivel dolgozva 64 darabot hoztunk ki. Én igazság szerint nem szoktam soha megszámolni, nyilvánvaló, ez csak most miattatok van, tehát 64 darab egészséges kis szeletkét lehetett kiszúrni.
és természetesen ilyenkor megszületnek a reszlik is, ez egy természetes dolog, ez bele tartozik. Na, azokat a reszliket, meg még tálaltunk, pontosabban előkészültem a tálaláshoz, én egy kis forró kakaóval, a feleségem meg egy teával, belapátoltuk, ennyi az egész. 64 darabot lehet kihozni ebben a nagy tepsivel, aminek természetesen le fogom írni majd a méretét, és ahogy gondoljátok, mint említettem nektek, nyugodtan és bátran le lehet felezni a mennyiséget. Abba az esetben, ha elkészül nálatok egy sütemény, és mondjuk a nagy tepsit választottátok, és úgy gondoljátok, hogy több napra gondoltatok előre, vagy gondolkoztatok előre, bocsánat, akkor nem úgy, mint ebben az esetben, én most miattatok szándékosan kiszúrtam az egészet, nem kell, nem szükséges kiszúrni, hiszen annál puhább maga, tudjátok, a sütemény, ameddig nem éri közvetlen levegő. Tehát, ha úgy gondoljátok, és mondjuk, ha jönnek hozzátok, teszem föl vendégek, csak is akkor szúrjátok ki, egy nappal előtte el lehet készíteni, semmi baj. Másnap jönnek a vendégek, előtte, mielőtt megnyomnák a kapucsengőt, szépen ki lehet szurkálni, vaníliás porcukorral meg lehet szólni. Sütési technológia, mint említettem nektek, 180 fokon sütöttünk alsó-felső sütési módozatba, alulról a második soron, vagy a harmadikon, nem második soron, és lényegében annyit szeretnék mondani, hogy a magasság miatt és a sütő tepsi, kapcsos tepsi forma miatt, ugye mert ilyen magas a tészta, 40 perc a sütési idő. Na most, ha lefelezitek a tésztát, és esetlegesen szélesebb, hosszabb tepsibe sütitek, egyértelmű, eloszlik a tészta, nem lesz ilyen magas, megy össze, pontosabban elnézést, terül a tészta, akkor csak 28-30 perc a sütési idő, persze nem ekkora tepsiről beszélve, mert akkor 8 perc a sütési idő. Na, hát fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon egészséggel, Kossuth kifli alaprecept, nagyon könnyű. Én azt mondom, aki haladó, aki kezdő, bárkinek tiszta szívből ajánlom, oda kell pattintani, össze kell keverni a tésztát a látottak szerint, és egy ilyen csodás kis sütemény születik. Szavaztok, jó egészséget, jó étvágyat hozzá nektek is. Csodálatos, én imádom. Ezt nézzétek meg. A szilvikét megkérem. Nagyon-nagyon porhanyós és rugalmas a tészta. A színéről meg nem is beszélve. Ahogy szoktam volt mondani, fantasmagoria. Nagyon finom. Többet nem eszek már. Mert lehet, hogy elhízok. Szavaztok.